Üdvözlök mindenkit itt a Red Dead Redemption 2 végigjátszásában. Folytassuk is ott, ahol abba hagytuk. Az előző részben szellemeket hajkuráztunk. És most menjünk egy újabb mellékküldi felé. Elvileg. Ha jól rémlik. Igen, ide. Esik az eső. Gyönyörű ez a játék. Me and my brothers might be able to help you. I got the horse. This is perfect. Got a smart ass. Édesanyátoknak a retkes picsukáját az. Macskos kis hobbit kárkezik. Láttam, a játék megtartotta idegesítő szokását ezekkel a támadásokkal. Felmegyünk. Óvatosan, mert elég szűk itt ez a ösvény. Lát az eső is. Nem tudom, ez nem az a néni, akinek ugye segítettünk vadászni, megtanulni. Vagy ki ez a... akihez most megyünk. De jó, rohadt messze van. És most miért tűntek el a küldik? Kérdem én. Ja, megint meg kell halljunk. I see.
küldünk. Mondom, hogy beteg ez a játék, gyerekek. Az eltűnt innen az a fülő. Akkor menjünk. A többet biztos nem jövök fel ide. Azért ez finoman fogalmazva is jó nagy fasság. Eljövök ide küldit csinálni. Csak küldi eltűnik. És azóta sincs ott, de mindegy. Fogadjunk, mire amoda odaérek, addig itt is visszajön a küldi. Szakad az eső, gyerekek. Nézd meg, most megint ott a küldi, hogy zavarodjál meg. Most visszamegyek, bazd meg. Akkor már, gyerekek, nincs kedvem már játszani a játékkal emiatt egyébként. Mert bármilyen gyönyörű, meg most is jó gyönyörű, hogy vihar van, de... Ez mi? Eltűnik, megjelenik a küldetés. Hát az vagy sérdek le a legendás állat. Nézd meg, a játék nem fog lukhatni, mert megint túl.
sometimes. Maybe I shouldn't feel so hard on myself. You try that. Remember, breathe. Ebből a szakadó a sörről. Go ahead and take a seat at the table. Food is just about done. It's good and hot. I hope you enjoy it. You helped me to catch it, after all. Bon appétit. Please enjoy. And thank you again for everything. I really am grateful. It was nothing. You're a good man. You don't really know me. I know enough. There's always more to find in ourselves. You helped me to see that. My husband, Cal, was such an optimist. I found that to be very contagious. But there's a fine line between optimism and naivete. We were both born with a silver spoon, banquets, butlers, valets. Sounds terrible. There's just so many people, so many things. I was lost in it, crushed by it. My father was very overbearing. Then we came out here and I got crushed by this. You know, I pictured myself picking fresh vegetables, sipping homemade wine, writing a great novel. But I turned out to be a far more pathetic anti-heroine than any I could ever pen. I reckon you're gonna be just fine. Are you all right? Can I get you some water? I'm fine. I just, yeah, thank you for this. I think it's best if I make it. Stay right there. It's gonna be okay. No. My dear Arthur, I have gone out hunting. Not a phrase I thought any pen of mine would ever ink, but nonetheless one I'm very proud to finally be able to write.
I am so very grateful to you for all the help and encouragement you've given me. There is some money in a box on the nightstand. Please take it. I have far more than I need back in the city, and I'd like you to have it. Please take care. And remain true to the man I know you are. Na, ennyi volt. Pillanat, lökök a tűzre. Igazán mindjárt beolszik. Pedig menjünk vadászni szerintem. Akkor elállni ez az eső.
Ugye megérkezünk, ha jól sejtem, igen. Markert kivesszük. Let's talk a while. Sure. So what do you do? Me? I'm a wanderer. I was born further north, but I spent a lot of time out west. Funny, I never saw myself as a wanderer. The bodies lay so thick, you could have walked across the whole field without your boots touching mud. About time. Yes, they were. Would you like some more coffee? Please. Ooh-wee. What have we here? Yeah, she's right across there. That close. Oh, she's acting brazen. Come on. Let's mount up. Come on. She went around on the left, around the lake. Come on, she'll move quick. Wolf shouldn't come so close to people. That's strange. When the whole country was wild, they could go where they liked. Now they're stuck hiding in the few corners of wilderness we got left. It's a feeling with which I can sympathize. This ain't a country for wild animals, nor wild men, neither. Not anymore, it seems. You hear that? Yep. Quickly now, this way. Up there, on the outcrop, you see her? Let's go around it. Okay, I'm with you. Uh-huh. Don't go and leave. Figyelj, felakadtam a sziklára az előbb. Gone somewhere over there. Now, there's a whole lot of over there. That's the problem. There she is. Got shy all of a sudden. You got some extra miles in you tonight? Oh, if we gotta chase her, let's chase her. All right. Come on. Yeah. Quick! While we got eyes on her! Mi nem vagyunk békét szerencsétlen farkasnak. Nem
Jody Gunn felett a saját lova. You went in there, all right. We got a tracker. Now you want to take the lead or come on, you want to track this animal or should I? I prefer you did it. That's all right. Okay, I'll track her. Stick to me. Got the trail. This way. Csak menj előre. Utálom ezt a nyomozós is szagos cuccot. Let's take this slow. Ez aztán vadászat. She could be a half mile in front of us, or behind that next bush. Your eyes up, okay? I got mine in the dirt. Let's head down here. Yeah, I don't think the wolves would have shown much mercy. That's quite an ambush he led us into. Yeah, bushwhacking, I'd call it. Here to be slaughtered. You were after a hunt. Yeah, I guess I got hunted. You going back to the cabin? Nah, still early. We'll stay up here a while. Dress this animal. Won't likely see another like him for some time. Yeah, I hope I won't either. Thanks for taking me out. Anytime. You want to go out again? You come by and see me. So long, then. Wait. Here's a pelt. Thank you. You earned it. So long. He could speak stories he'd tell. Let's go, girl. No. Annyi van, hogy ide vissza kéne menni. Ugye emlékeztek rá, de ide vissza meg, akkor még jó messzire kellok a főküldítől. Hogy nagyon közel vagyunk hozzá. Nem baj, ezt meg ide elmegyünk. Ugye ez az a küldi. Nem a Shaloon. Hanem a, amit még az elején csináltunk, hogy... Eh,
Ugye le kellett, vagy meg kellett szerezni a párbajhősöket, vagy valami ilyesmi. Nem, le kéne innen menni. Valahogy. Nem felfele. Valahogy le kell jutni a dolgoz. Találni egy utat. Valahol le is kéne kempelni, én úgy gondolom. Mondjuk itt. Sleep. Morning. És már szakad az eső megint. Sokat esik itt az eső. Elnézést. Micsoda forgalom van itt, hallod? Oh, oh, oh. Ne! Mit csinálsz, te büdös ló? Jaj, te!
Nyugodj már meg, mit nyivákol ez a lóf? Most pihentünk egy egész éjszakát. Persze, hogy baszd elém ezt is. Vegyük ki a markert. Some fella sojourned around here. Boy Calloway and a rider called Levin. Drunk Boy Calloway. This bar's got bullet marks to remember him by. Last I heard, they was in Saint-Denis. Had rooms on a riverboat there. Saint-Denis? On the riverboat? Okay then. Yeah, I'd have fussed. I wouldn't drink here though. Get out of Saint-Denis. Hát megpróbálunk odáig eljutni ebbe a részbe, de a küldit már biztos, hogy nem tudjuk fölvenni, csak megpróbálunk eljutni odáig. A lófasz villog már ott megint abba a kurva sarokba, bazd meg. Mi az már ott megint az a... Post office. Akkor Saint-Denisbe is van küld, akkor megnézzük azt is. Jó nagy köd vagy, mi a búbánat lett itt. Itt furcsa, mint a napsütne, de köd van. Némi nemű grafikai bugnak tűnik ez inkább. Porszinges.
Brutál ködben az orrom is se látok. Csak a mellékküldikkel elmegy egy órás felvétel. Igen, mondjuk ez eléggé fasság a játékban, tehát hogy a map egyik végéről küldözget a másikba egy szaros mellékküldetéssel. Persze, már is, csak várjál. Anyádnak popázzál, hülye gyerek. Nem érdekel a retkes kérdőjeled, bazd meg. Nem érdekel, rohadjon meg a retkes kérdőjeled. Ez a retkes játékkal egyetemben. Öcsém, ez azt megjárkáltat minket. Na, valahol itt kell lesz lenni. Bucsiernél eladjuk a cuccmót.
Pretty standard fare these days. Na oké, gyerekek, innen fogjuk folytatni. Köszönöm, hogy itt voltatok velem. Sziasztok!